A Nándorfehérvári csata évfordulóján megtartott eseményen Áder János magyar köztársasági elnök Hunyadi Jánosnak az Európa védelméért hozott áldozatát hangsúlyozta. A minden délben megkonduló, először csak könyörgésre szólító, majd a győzelemért hálát adó harangok immáron 563 éve emlékeztetnek minden európait Hunyadi János és Nándorfehérvár védőinek bátorságára, hősiességére, áldozatvállalására, hitére. Alexander Vučić államfő úgy fogalmazott, a szobor a szerbek és a magyarok örökös barátságának a bizonyítéka, és nem engedhetjük meg, hogy ezt a barátságot bárki is lerombolja. Mint mondta, büszke az elmúlt időszak munkájára. Kiemelte Pásztor Istvánnak, a VMS és a tartományi képviselőház elnökének a jó kapcsolatok kiépítésében vállalt szerepét. Sikerült elérnünk, hogy történelmi csúcsponta legyenek Magyarország és Szerbia kapcsolatai, hogy tiszteljük egymást, hogy együttműködjünk és törődjünk egymással, mint még soha korábban. Közöttünk nem látunk problémákat, csak a jobb együttműködés módjait. Sokat teszünk azért, hogy a kapcsolataink fejlődjenek. A harangszó emlékeztet bennünket arra, hogy itt most jó magyarnak lenni, mondta Hajnal Jenő, a Magyar Nemzeti Tanács elnöke. Olyan értékeket tudunk fölmutatni mindenkinek, aki erre jár, amely a kereszténységből építkezik, amely a mi örökségünk, a mi nemzeti örökségünk, és amely egyszerre itt nemzeti kisebbségként is büszkévé tud tenni bennünket, hiszen mögöttünk egy erős anyaország, a Kárpát-medence magyarság, a világ magyarsága áll. Az emlékmű Madarasi István Kossuth Díjas szobrászművész koncepciója alapján készült el. Hunyadira én úgy érzem, hogy ezzel a 40 centis posztamenssel elkerült, fölnézhetünk. Fölnézhetünk az ő tetteiért, fölnézhetünk azért, amit itt annak idején 1456. július 22-én elért Európa számára. A professzorok Batthyány köre részéről 5,5 éve felvetett ötletet, miszerint Hunyadi hőstetteit szoborba kellene önteni, Magyarország karolta fel. Az elképzelés megvalósítását megközelítőleg 40 millió forinttal támogatta.